Ábűnó. Nem azt, hogy nekem nem csak egy félfrám van. Oszta! Az mindaz veszélyesek vanni. On-olta a cheated blue, what the fuck? Deagle gun és izével lő. Tuti nem csaló kutya. SSG-vel csak kutya csaló geci. 1B. Egy B, de... Közép meg nem. Hova lő? Na. Hát bazd meg, még ki sem megyek. Sára óvatosan közel lehetne. Az a Domini. Itt null, semmi. B üres. Hop, de B trap. B teszik. Jobbról, Sára jobbról, nagyon. Oké, Nice. egy backside. Várd meg a Dominikot. Egy észt akarok. De várd meg a Dominikot, kérlek. Jaj. Oké, rakom. Ott az ész! Nice. Szevasz, bazd meg! Leészelt, ha beszarok.